kezdtél, de jó kezdődhet a Tompedi Show. Nagy levegő, kiállj velünk, halli, halli, ho, ha-ho! Dőj hátra és kacag nagyot, sok mutatványt, viccet hozott. Ő mindenki Tompedie, halli, halli, ho, ha-ho! Ha itt vagytok, megérkeztetek, egy Tompedi Show közepébe csöppentetek. Itt a farsang áll a bál, keringőzik a kanál. Ha itt vagytok, megérkeztetek, egy Tompedi Show közepébe csöppentetek. Móka kacagás 60 percen át, ez a Tompedi Show. Ha itt vagytok, megérkeztetek, egy Tompedi Show közepébe csöppentetek. Kezdődjön hát, kezdődjön hát. Sziasztok, sziasztok! Szeretettel köszöntünk benneteket, üdvözletünket küldjük innen a messzi itthonról, amit látjátok, ez a mi kis zenesarkunk. Innen fogunk nektek zenélni a következő hetekben. Mindenkinek nagyon jó szórakozást kívánunk! Egy csodaszép sárga virágról szeretnénk énekelni nektek. Ez a sárga virág nem más, mint a... Somvirág, somvirág, aranysárga a virág. Kakukk fű, kakukk szó, kakukkolni volna jó. Kakukk, kakukk. Fűszva sípot faragni, fűszfalóval lovazni. Árkon bokron által, háton háti zsákkal. Menni, mentegélni, este hazatérni. Ismeritek ezt a dalt? Igen? Akkor énekeljük együtt olyan hangosan, hogy a réten mezőn minden somvirág kinyíljon. Három és! Somvirág, somvirág, aranysárga a virág. Kakukk fű, kakukk szó, kirándulni volna jó. Fűszva sípot faragni, fűszfalóval lovazni. Árkon bokron által, háton háti zsákkal. Menni, mendegélni, este hazatérni. Hallottátok, leszállt az est? Tudjátok, ilyenkor már csak halkan szabad énekelni, hogy senkit fel ne ébreszünk. Tudtok suttogva énekelni? Tudtok suttogva énekelni? Akkor suttogjuk együtt azt, hogy somvirág, somvirág, aranysárga a virág. Kakukk fű, kakukk szó, kirándulni volna jó. Fűszva sípot faragni, fűszfalóval lovazni. Árkon bokron által, háton háti zsákkal. Menni, mendek élni, este hazatérni. És fűszva sípot faragni, fűszfalóval lovazni. Árkon bokron által, háton háti zsákkal. Menni, mendek élni, este hazatérni. Ez a virág a somvirág. Akkor most folytassuk egy találós kérdéssel. Gyerekek, itt van egy lópapa, itt pedig egy szamármama. Tehát ló és szamár. Ha születik egy kicsinyük, hogy hívják azt az állatot? Lószamár. Nem. Úgy van, a helyes megfejtés, lóból és szamárból összvért kapunk. Úgy van. Na jó, most nem térek ki a lódarás vagy a szarvas származására. Inkább azt kérdezem, hogyha itt van egy helikopter,
itt pedig egy nagy koffer. Akkor helikopterből és kofferből mi lesz? Úgy van, helikopter. Jöttök velünk helikopterezni? Akkor gyerünk, beszállás! Kérem, vigyázzanak, az ajtók záródnak. Van nekem egy helikopterem. Parfis nyélen forog a propellerem. Pá-pá-pá-pá-pá. Ha én a parfist megpörgetem, magasra felszáll a kofferem, s akárhová is elrepül velem. Bizony! A dédapámé volt a kofferem. A háborúban átszállt a tengeren. Pá-pá-pá-pá-pá. Akár elhiszed, akár nem, de visszaszállt a kofferem. Akarsz, te is beülhetsz velem. Beszállás! Egy, két, há! És magasra száll a helikopter velünk. Pá-pá-pá. Az egész világ kitárul nekünk. Pá-pá-pá. Felszállunk a nap fölé, a fényes csillagok közé. A te úton végig helikopterezünk. A koffer nem túl nagy, de jól repül. Ó, vigyázz! És műszerfal meg kormányban belül. Pá, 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 pá. Ha jól behúzod a lábadat, a szíjjal bekötheted magad, s magunkra zárjuk a fedelét fölül. De szállás! Egy, két, há! És magasra száll a helikopter velünk. Pá, pá, pá. Az egész világ kitárul nekünk. Pá, pá, pá. Felszállunk a nap fölé, a fényes csillagok. Most ki jöttök? Egy, két, há, és magasra száll a helikopter velünk. Oh, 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 az egész világ kitárul nekünk. Oh, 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 felszállunk a nap fölé, a fényes csillagok közé. A teli úton végig helikopterezünk. Felszállunk a nap fölé, a fényes csillagok közé. A tejúton végig helikopteresző. Most pedig zenei feladványunk következik. Két nagyon ismert gyerekdalt fogunk eljátszani nektek. A hozzászólásban írjátok meg ennek a két dalnak a címét. Annyi nehézség lesz a dologban, hogy ezt a két dalt egyszerre egy időben fogjuk előadni, furuján, illetve gitáron. Akinek szelektív a hallása, az most pont jól jön, hiszen egyik fülével hallgathatja a furuját, másik fülével pedig a gitárt. Egy a lényeg, hogy növesszetek nagy füleket, mert nagyon kell ám figyelni. Tessék!